ott rántanak, nem nyerjük le szó nélkül. Ja, nem vagyunk mi karnyelők. Van beszéd. Csak azt mondom, elhúzom a nótájukat. Persze, te elhúzod a nótájukat, ők meg fütyülnek rád. A kapulett kutyák. Csak ugassanak. Amelyik kutya ugat, az nem marad. Belém nem, de fűbe igen. Pis-pis! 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 Ha csak egyet megálltok közülük, úgy felindulok! Ne indulj át, tessen föl se le! Aki felindul az odébb áll, aki vitéz, az meg... Helytá! Pis-pis! Pis-pis! Ott jön két kapulett cseléd! Pis-pis! A béka nyúzó! Elhol a mesztelen pengé! Ajuksz! Te támadj szembe, én meg törtvetek! Persze, törtés elveted, úgy szaladsz, mi? Ne félsz, te engem! Ah! Te félted magad! Nos, Jánusa! No, Gerge! Rájuk vicsorítom a képen. Értsék, hogy akarják. Én meg fügét mutatok! Szégyeljék magukat, ha tűrik! Te! Nekünk mutatod azt a fügét, he? Hát, fügét azt mutatok. Na jó, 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 de nekünk mutatod azt a fügét! Lesz a törvény, ha ráhagyok? Nem a... Nem, nektek mutatok fügét. Csak úgy fügét mutatok. Te verekedhetnél, mi? Ciu-ciu-ciu! Mi? Hogy verekedhetnék? Nem, azt azért... Mert ha verekedhetnél, állok elébe, van olyan úr az én gazdám, mint a tie. Nem is külön! No! Mondta külön, adja rólunk egyik atyafia. Külön, bazd bizony! Külön, bazd bizony? Külön, bazd bizony! Bazd bizony? Bazd bizony! Bazd bizony! Most bizony! Dajka, ez most bizalmas. Nem, jöjj vissza mégis! Most jut eszembe, jobb lesz hallanod, te is tudod, hogy lányom nem gyerek már. Órára megmondom, karát, ha tetszik! Nincs még 14.
Nincs ám esküszöm, mint a 14 fogamra. Bizony, az is kihullott, jó, ha 4 maradt. Hány nap van még, vas a Szentpéteri? 2 hét, vagy még több? Hát mindegy. Azon az este lesz éppen 14, hát esküdni mennék, hát nem csal a fejem. 11 éve volt földindulás, éppen aznap választottam el, ürömmel kentem meg csecsem, a galambusznál ütünk a napon haza, amint megérezte kis balon nyelvével az írmet, hintyös lett, azt látták volna, hogy pofosz a mellyem. Egyszer csak fecsa galambdút, bizisten nem kellett biztatást futottam onnét. No, ennek 11 éve éppen. Nos, akkor már járt is. Sőt, a Szent Keresztron billegősen futkározott. Előző nap volt, hogy fejbe vágta, szegény uram megkapta őbe mindjárt nagy tréfa mester úr. Isten nyugodsza! Neri kislány, szondja, orra buktál, többet szed lesz, buksz, te még anyant is, igaz, Juka? Kis utcutja meg rögvest elhallgat, s bólintja rá, ohó. Na lába tréfa, most komolyra fordul, hát ha ezer évig élek, se felejtem el. Neri kislány, azt mondja, és Juka bólint, ohó. Elég legyen, hagyd abba végre már. Ha jó van, csak nevetés népi, meg nem állom. Neri kislány, azt mondja. Jó kocsitú! Kocsitú, te is nagyon kellett, Dada! Csicca! Gyerek, na, annyi szent, hogy elbújt, de reggel is tudjuk meg hova. Sebet gúnyol, kit seb nem ért soha. De csin, mi fénytől állt az ablakon? Napkerte az! S napja, Júlia, ő az, valóban ő, én szerelmem, bár tudná, hogy az, beszél, de nem hallom szavát, milyen szemével int, ó, hadd feleljek, én vakmenő, hisz nem hozzám beszél. Né. Hogy borul arca két kezére? Ó, bár lehetnék kesztyű a kezén, hogy érném ezt az arcot. Jaj, nekem! Szól! Ó, Romeo! Miért vagy te, Romeo? Tagadd meg, atyád, és dobd el nevet, ha nem teszed, csak esküdj, kedvesem, és majd én nem leszek kapulett tovább. Hallgassok, mém, feleljek neki! Csak neved ellenségem, nem magad! Te önmagad vagy, és nem mondtál, mi mondtál, se kéz, se láb, se kar, se arc, se test. A válasz más nevet. Mi a mi? Mit rózsának hívunk, bárhogy nevezzük, épp oly illatos. A rómerok nem hívnak rómerok. Szafasztott, hogy tökéletes maradna akármi megtett. Dobd el, hát mered! S egy élettelen szóért cserébe tiéd az életed! Szabadnak állj! Mondd szeretődnek, s újra megkeresztelsz! Nem lesz a nevem többé Romeo! Ki vagy te, ki az névváltalan keresztül? Kerested titkom? Egy puszta név nem mondhatja meg néked, ki vagyok. Én meggyűlöltem tulajdon nevem, mert néked ellenséged, drága szent! Ha írva volna, faszvágyat a szétném! Még százszor se nyelvnek, fülöm és nyelvet zenél, már is ismerős. Nem Romeo vagy, és nem mondtad! Egyik sem! Hogyha nem tetszik neked! Hogyan jöttél be hozzánk, és miért? A farmagos megmászti olyan hét, és eljól állat veszteni neked, ha rokon én megkívántanak. Szerelmem könnyű szárnyaszáltam én. A vágynak gátja kőfal, nem lehet, s még van reménye, vakmeri a vágy. Rokonaitól meg nem tartanak! De felkoncolnak, hogyha itt találnak! Több beszéd rejtett a két szemed, mint 20 kivont kard. Nézd rám kedvesen, s haragjuk ellen talpig vértbe vonsz. Aj, a világért meg ne lássanak! Az épp alássa elföd engemet. S ha nem szeretsz, leljenek rám! Öljön meg inkább rögtön itt haragjuk, mint hogy te érted holtig sorvadozzak.
fáj minden csontom! Mennyit bókladoztam? Oda, de minden csontom egy kikébért! Beszélges, kézes, oda beszélj! Jézus, te sürgős! Hát nem tudsz várni cseppet! Ha nem látod, hogy nincs bennem semmi szusz! Már hogy ne volna benned szusz, mikor kimondod, hogy nincs benned semmi szusz? Csak annyit mondj, hogy jó vagy rosszos. Csak ezt az mit szót mond? A többi várhat. Nos, jó vagy rossz? Szumiszó, jobban is kinyithattad volna a szemed. Ez is te a férfiak, az Rómeónak, köszönöm szépen. Hát nem mondom a kép össze, mint bárki másé. Lábaszár, formásabb, mint akárki ember fiai. Kezdve, lábára, termekére nem érdemes a szót vesztegetni, de meg kell adni, nincs párjuk a kerek világon. Nem mondom, hogy ilyen olcsod a nyáj. De esküszöm, hogy a kezes bárány nem lehet nála szedden, na jó, mennyi már az Istenet. Melyik van az ebéd? Nem. Nem! De mindezt tudtam már előbb is. Az esküvőkről, arról mit üzen. A feje, hogy zúg. Menten 100 darabra húl. Meg a hátam. Lejjebb. De lelkeden szárad, ha most halok meg. Te hajtottál állandóan lopni futni. Szívem szakad meg, hogy megint beteg volt. De ő mit mondott, drága jó dadán? Minden szavában talpig úriember, szépséges, nyárvas, derék, tiszta lelkű. Hol van az anyád? Hol az anyád? Bent van ott a házban. Hol sem tudsz vele egy minden szavában talpik új ember? Hol az anyád? Lényvén szentet rám, hogy van a kis csupor, menten kifuss, pip, brr, bang. Így áztatod meg fájó tagjaim? Na aztán járjál dolgozva magad! Egy szót sem értek! Mit mond Rómeó? Elkérezkedtél délutánra, Johnny? El. Siess Lőrinc baráthoz, ott férjet is találsz. Neked valót! Már menni készülsz. Messze még a reggel. Ne félj, szerem, nem pocsért a szó. A csalogányunk csattog minden éjjel. A mottanyázó gránát van a fel. Hidd el, szívem, hogy csalogáltam. Bacsért a szól. A reggel hírnökre nem csalogányoz. Nézd, kelet felül a felleget irít sugár szegi. Az égi gyertyák elfogtak az ormon a hegyken, a plábú hegyen lenek. Ott vár az élet. Itt vár a halál. Az ott az égen nem hajna a sugár. Egy üstökös csillag ragyog felét, hogy fákja módra kísérje ma éjjel, és van tovább fénybe vonja utat. Maradj szerelmem. Nem kell még sietned! Hát fogjanak meg, öljenek meg, inkább még bánom én! Ha Júliám akarja, nem szürkülött dereng, csak visszavillan holdisten asszony sápat homlokat, s nem is pacsint a hangja, zengeti fejünk felett a mennyúlt éveit. Maradni édes, elköszönni fáj! Döntöttél rólam! Üdvözl légy halál, veszély szerelmem! Hosszú még az éjjel! Dehogy! Siess csak, ne késsen! Pacsit a hangjától ilyen sikoltva fület szíve tépön kesen. Miért mondják, hogy lágy az éneke, mikor oly kemény, hogy tőled elszakít? Isten veled! Hogy itt lehet bárkivel, de hírt adok neked! Azt gondolod, találkozunk mi még? Találkozunk. S minden fájdalom egy szép napon csak édes tréfa lesz. Ó, Istenem! Egy sejtelen gyöpő. Amint ott lenn nálasz, úgy nézel rá, mint egy halott a kripta mélyéből. Káprázol vagy valóban, oly fehér vagy. Te is fehérnek látszol innen. A bánat issza vérünk. Áldjon Isten! Küld vissza néked! Júliám,
Te fent vagy? Anyám. Mi az, leányom? Nem jól érzem magam. Tán szegény Tibált értsírsz azóta is? Könnyen mosnád ki a föld alól életre, akkor sem készeted, hagyd abba hát. A könny a szívjele, de sok sírás csak élményre való. Ki bírna könnyek nélkül ennyi ki? Könnyek nélkül csak én. Dadám, kivedd meg engem a kis férjem, most itt eskü mégbe szállt. Most kérlek vissza hozzám esküvésem, ha csak nem férjem küldeni az égből. Itt hagyva ezt a földet. Miért ostromol az ég ilyen keményen és engedj engel így, mint én vagy? Beszéd, Adám! Hát nincs semmi vigasz! Nincs semmi vigasz! Van vigasz, hadd figyelj rám! Számítnék, Rómeót! Fejem teszem rá, nem is tér vissza, hogy kérdőre vonjon a visszatérni, csak titokban tehetni! Azt mondom, hát mindent meg hányba vetve, legjobb, ha szépen férhez még a grófhoz. Micsoda finom úr, így süllyedjek el, ha nem lesz jobb urat a régi név, hát százszor különbtedik, ha nem is különb a régi, annyi már, mint ha nem is élne, s ha egyszer nincsen itt, mit érsz vele? Ezt szívből mondtam. Tiszta szívből, én kárhozza be, ha nem. Ámen. Sőt. Csodás, hogy érted a végasztalást? Most menj anyámhoz, add tudtára, hogy Lőrinc baráthoz mentem gyónni, mert atyám uram meg mertem bántani.